Üdvözlök minden kedves nézőt a My Little Games csatornán, én Pityuka vagyok, és ez pedig a Faktóriónak az első része, egy betekintést nyújtok a játékba. Kezdjünk is egy új játékot, engedélyezzük a visszajátszást, mivel lesz egy teljes visszajátszás, bár mondjuk ez jóval előrébb mondtam, de nem baj. Semmilyen adatot nem adok meg, tehát nem szeretném, hogyha x szélességű vagy x magasságú lenne a térkép. Térkép generáláshoz nem adok meg semmit, hadd legyen véletlenszerű, és nem változtatok semmit ezeken az adatokon sem. Létrehozom a térképet, és elkezdünk élni egy random pályán. Megvárjuk, ameddig szépen legenerálja, a tippek és trükköket kihagyom. És tulajdonképpen, szépen meg is változott az egész játék, amióta én játszottam vele. Egy nagyon jó, ennél jobb helyet nem is várhatok, egy nagyon jó helyen kezdünk. És ráadásul még azt is mondom nektek, hogy nagyon jó helyen vagyunk. Tehát el tudunk kezdeni mindent. Teljesítmények. Nagyon jó. Ezt meg is szerezzük az összeset. Hát, én amondó vagyok, hogy mivel ezt még egyáltalán nem ismerem, ezért igazán nem tudom, hogy mik vannak benne. Mi ez a viszlát és kösszahalat? Na mindegy. Őt is kikapcsoljuk, bónuszok. Elég rendesen megváltozott a játék, most látom. Tudom, hogy nem ezzel kellene kezdenem, hiszen elméletileg ismerem a játékot, meg minden, de viszont nem teljes mértékben, legalábbis én ezekkel még nem találkoztam, de viszont ahogy látom, elég jól el lehet kezdeni ezeket a dolgokat. Feltöltő. Találj töltő az útban lévő víz kitöltésére. Hű! Ezt se gondoltam volna, hogy ilyet is kialakítanak. Rendben. Akkor kezdjük is el a játékot. Némi szenet szedünk ki. Elkezdünk, hát így biztos, hogy nem. Csinálunk egy csákányt. Elkezdünk egy darab szenet kiszedni. Ezt az egy darab szenet berakjuk a helyére. És tulajdonképpen szedünk ki pár darab fát. Ott csinálunk egy ládát, mivel kelleni fog, és tulajdonképp vissza berakjuk a szenet a helyére. Ez szépen szedi ki nekünk a
szenet, ami azt jelenti, hogy ide lerakom ezt a vegyes tüzelésű kemencét, szedek ki, összesen mennyi vas kell nekem? 9 darab vas és 5 darab kő. Akkor oda megyek, ahol közelebb vagyok a kőhöz. Szerzünk 9 darab vasat. És 5 darab követ. Megvan a 8. Szedünk ki 5 darab követ, és már készítünk is nem sokára egy újabb bányagépet, amit úgy szint működtetünk az első bányagép által. A faktóriumnak a lényegét azt el szeretném viszont mondani. Mégpedig az a lényege, hogy lezuhantunk egy idegen bolygóra, ahol tulajdonképpen nem mi vagyunk az idegenek, hanem jobban mondom, mi vagyunk az idegenek, nem pedig a rajta élő lények. És az a lényeg, hogy egy az, hogy túléljünk, másik az, hogy a világűrbe kilőjünk egy rakétát. Megvan a 9, csinálunk egy bányagépet, ide fogom rakni, mert megtehetem. Csinálunk még egy ládát, addig elcsenünk innen pár darab szenet. Úgy, és a maradék 4 darab vaslemez, ami egyébként volt is nálunk, az meg is maradt. Na most a játék legelején ugye azzal kell foglalkoznunk, hogy hogyan is szeretnénk felépíteni ezt az egészet, hiszen teljes mértékben rajtunk áll, hogy hogyan fogunk automatizálni, és hogyan fogunk elhelyezkedni bárhol is. És én amondó vagyok, hogy mivel itt van egy hatalmas nagy tenger, és van ilyen feltöltő, ami nem tudom, hogy mibe fog kerülni, 20 darab kő. Hát nem tudom, hogy ez megérnie, de viszont arra gondoltam, hogy mi van akkor, ha már ez a dolog, ez létrejött, akkor mi van, hogyha bemennénk ide a tenger közepére, de inkább nem. Itt a térképet ugye láthatjuk nagyban is. Én amondó vagyok, hogy ide erre a területre. Nem tudom, hogy látjátok-e a térképen az egeret. Na most itt a játszak alatt megpróbálom úgy, hát körülbelül így ezt a térkép részletet, ami most van rajta a képernyőn, azt fogom használni. Na most vissza is megyek, hogy hol állnak a gépek, mivel nekem kell még 2 bányagép, ugye a kőnek meg a réznek a kiszedéséhez. Berakjuk, és akkor szedünk ki követ, de itt is van nem messze tőlünk, mi pedig itt. Innen szedünk ki, mivel 2 bányagép kell, ezért 10 darabot. A videó az 15 percenként lesz felvágva, nagyon valószínű, hogy nem tudok figyelni úgy a videóra, hogy el tudjak köszönni, de viszont automatikusan fogja összevágni nekünk a videó felvevő, és így emészthető formában tudom majd felrakni, tehát értesíteni szeretnélek előre is benneteket, hogy a videót nem én fogom összevágni, hanem a videó felvevő. Ó, de mert
elég sok kőnél járunk, nem baj. 35 az pont elég lesz. Nagyon jó, és akkor készítünk 2 darab bányagépet. Mert miért ne? Viszünk el szenet. Rakunk be szenet a helyére is. Úgy is akkor szépen el tudjuk osztani a kőnél és a réznél is. A kő és a réz az később fog nagyon kelleni, de inkább elkezdem még most megoldani ennek a dolognak a rizikóját. Ide is rakunk be szenet, ide is rakunk be szenet. A réz az nem sokára fog kelleni, tehát az nem túl sok idő. Na most, ami nekem kelleni fog, az ugye a tudományos csomagnak a gyártásához a rézlemez, tehát már az elején kell. A tudományos csomagot azt mindenféleképpen szeretnék csinálni, mert ugye a kutatólaborban azáltal tudom kifejleszteni a különböző dolgokat. A vasat folyamatosan égetem, nyúzom. Az elején még ilyen járkálós. Utána, amikor már összeraktunk rendszereket, akkor már nem ilyen, tehát akkor már a általunk készített rendszer ellátja a saját feladatát, és ellátja helyettünk a dolgokat. Szedünk ki egy-két dolgot. Így csinálunk egy vegyes tüzelési bányagépet újra. Azt lerakjuk a szénhez, mert miért ne. Ezen kívül, hát vegyes tüzelési manipulátort nem akarok. Viszont egyelőre elektromos áramkört nem tudok készíteni, hogy az elektromosságba bele tudjak menni. Úgy, és akkor csinálunk még egyet, mert 4-et akartam, hogy 2 a réznek, 2 a vasnak. Kiszöregetem a szenet. Ide a réz, ide a vas. Nagyon jó. Csinálunk egy gőzgépet, csinálunk 5 darab kazánt. Ehhez még kell kő. Mivel 10 darab kazánt fogok használni. És egyébként itt ez a szén a tengernek a szélén nagyon jól jön, mivel ebben a formában el tudom kezdeni a legelején is adni neki a szenet a gőzgépnek, jobban mondva a kazánoknak. Automatikus mentés. Csinálunk még
kazánt. Csak hogy ne lehessen azt mondani, hogy nem élek, folyamatosan csinálom a dolgokat. Folyamatosan van vaslemez, készítem a rézlemezeket, készítek egy vízszivattyút, és össze is rakom ezt a rendszert. Tényleg nagyon sokat változott a játék, tehát